Sziasztok! Üdvözlök itt mindenkit egy újabb videóba. Lebetegedtem, fáj a hasam, meg fáj a fejem is, de ez nem állított meg abban, hogy nektek mutassak egy újabb érdekes Minecraft trükköt. Vagy nem trükk, hanem akármi, ami talán egyszer jól jöhet. És mutatom is, hogy mi a lényeg. És neki is kell nektek egy komposztáló, és egy lucfenyő csapóajtó. Mondom is, mit kell csinálnatok, és hogy mire lesz jó. Elsőnek is tegyétek le. Aztán tegyetek így köré csapóajtókat. Aztán tegyetek felülre is egy csapóajtót. Aztán ennyi. És itt van a világ legkisebb háza. És még biztonságosabb is, mint bármilyen ház. Mert itt csak, ha ketten játszotok, akkor tudnak bejönni. Most mondjuk pont esős idő van. Pont jól is jön. Én addig elköszönök. Sziasztok!